Jelentősen átalakul a pályázati piac. A megszűnt támogatásoktól elvont pénzeket sikeres támogatásokhoz csoportosítják át. Szeptembertől új 0%-os hitelprogram is elérhető 60 milliárd forint értékben. Vendégem a témával kapcsolatosan Comba Csaba, a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének megyei elnöke. Köszöntöm a stúdióban. Köszönjük, kívánok. Nagyon fontos dolgokról fogunk most itt információkat adni a kedves nézőknek. Próbáljunk mindent belesűríteni a következő percekbe. Mi az, ami változik alapvetően szeptembertől? Mi az az új nagy lehetőség, amelyre figyelniük kell a kedves nézőknek, akiknek ilyen jellegű tervei vannak? Hát itt ki kell emelnünk ezt az ön által említett 60 milliárd forintos keretösszegű GINOP 8.3.5-ös programot, amely kis- és középvállalkozások technológiai korszerűsítésére van elindítva. Ez azt jelenti, hogy a kis- és közepes vállalkozások, de a mikrokat is beleérthetjük, pályázhatnak maximum 50 millió forint keretösszegig, 1 millió a minimum, és azt kell még kiemelnünk ebben az esetben, hogy kezdővállalkozás is pályázhat, tehát korábban kezdővállalkozások nem mindig, vagy többnyire nem pályázhattak, csak azok, akik már működnek, egy vagy két, vagy esetleg több eredményes évük volt, most teljesen kezdővállalkozások is, éppen azért, hogy a technológia korszerűsítését el tudják indítani a vállalkozásoknál kezdő szinten is. Ők náluk annyi a megkötés, hogy csak 25 millió forintot vehetnek maximum igénybe. Ki kell még emelnünk ennél a pályázati lehetőségnél azt, hogy sem 0%-os, ez azt jelenti, hogy annyira 0%-os a hitelnek nincs kamata, és nincs semmi egyéb járulékos költsége sem, tehát nincsen kezelési költség, szerződéskötési költség, szerződésmódosítási díj, ami más pályázatoknál ez előfordul. Itt semmilyen ilyen egyéb költség nem fog felmerülni, tehát amennyi hitelt igényel majd a vállalkozás, annyit kell visszafizetnie, tehát a tőkét kell visszafizetnie. Még egy fontos dolog, hogy ez az MFB pontoknál, illetve a Széchenyi programirodáknál érhető el elsősorban ez a pályázat, és a cél tényleg az, hogy a technológiájukat tudják korszerűsíteni, hogy a kor követelményeinek, a sokat emlegetett iparnégynek, a digitális technikáról átállásnak is feleljenek meg a vállalkozások, ez a legfontosabb cél ennek a pályázatnak. Lehet tehát ezen támogatások által indulni, kezdeni egy vállalkozást, meglévő vállalkozást lehet fejleszteni. Mi ugye a jellemzőbb, ahol nagyobb szükség van a támogatási összegekre? Hát tulajdonképpen mind a kettőnél, egy meglévőnél azért, mert valamilyen szinten van, és a szeretném még magasabb szintre emelni azt a technológia szintet, amit ő már használ, vagy üzemeltet. A kezdő pedig esetleg nem tud elindulni, és vannak nagyon komoly elképzelései, amit majd a pályázatban leír, és aztán a pályázat bírálók eldöntik, hogy ezt díjazzák-e, érdemes ezt támogatni. Tehát én nem tudnám ketté választani a kettőt. Lehet, hogy a kezdőnek nagyobb szüksége van rá, mert még nincsen felhalmozott tőkéje, még nincsen megfelelő eszközrendszere, hogy bevezessen újabb technológiát, vagy korszerűsítsen, tehát elindítson, nem korszerűsítsen. Ezért talán egy fokkal ők fontosabbak ebben a pályázati rendszerben. Az utóbbi időszakot tekintve a megyére, ha koncentrálunk, a kis- és középvállalkozások számára, változik-e ez a szám? Hát a pályázatokhoz mindig általában túljelentkezés van, ezt tapasztaljuk minden területen szinte, akár az ipari területen, akár élelmiszeripar, akár mezőgazdaság, akár éttermi vagy étkeztetési vonalon, tehát mindenütt, mert ott is indulnak most új pályázatok, azért említettem ezeket. Tulajdonképpen a hullámzás azt csak akkor mutatható ki igazán, hogyha rosszabb gazdasági helyzetben vannak a vállalkozások, akkor talán kicsit kevesebbet is pályáznak, mert nincs meg az önerejük azoknál a pályázatoknál, ahol kell, itt nem kell ugye önerő, akkor nem tudnak pályázni, és akkor kevesebb mindig a pályázók száma, de általában a kiírt keretösszeget azt általában túl szokták pályázni a vállalkozások. Hogy kell ezt elképzelnünk, mire kell itt gondolni, amikor bizonyos támogatási lehetőségeknél megmaradt pénzösszegeket átcsoportosítanak úgymond sikeresebb támogatási módozatokhoz? Melyek a sikeresebbek, és ez mennyi idő után derülhet ki? Hát mindenképpen a sikeresebbek közé tartozik, hogy a munkahely teremtés támogatása,
Ez az egyik. A másik az előbb említett technológia, korszerűsítés vagy fejlesztés. Harmadik talán ide sorolható az energetikai fejlesztések, amikor korszerűbb energia felhasználási módszereket és alkalmazásokat vezetnek be a vállalkozások. Azt hiszem ez a három nagyobb csoport, amelyik sikeresebb és többen veszik igény, vagy többen pályáznak rá. Tehát akkor a pénz nem vészel, ami esetleg meg maradványként jelentkezik más formában? Hát nem, hanem esetleg más formában írják ki. Lehet, hogy olyan is előfordul már, hogy tapasztaltuk, hogy nem volt sikeres a pályázat kiírása, tehát nem volt annyira közérthető vagy kézzel fogható, és nem pályáztak esetleg úgy a vállalkozások. Másik formában kiírják, és akkor ide csoportosítanak át adott esetben eszközöket és pénzeket. Beszéltünk már itt ugye a kezdést, az indulást segítő támogatási lehetőségről, amire érdemes nagyon odafigyelni. Ennek köszönhetően ezt a kedves nézők feliratban is láthatják, hogy akár 2000 cég is indulhat gyorsan, gyorsan támogatáshoz juthat. Ez, mit jelent ez a gyors? Hát ezt pontosan nem tudom, de úgy sejtem, hogy a pályázat elbírálása ideje az le fog rövidülni. Tehát ezzel mindig gondja van a vállalkozásoknak, hogy a piaci helyzete megkívánja az, hogy valamiben lépjen, mondjuk épp egy ilyen technológia korszerűsítésben, ehhez nincs meg a saját pénzeszköze, ezért pályáz, és aztán majd elbírálják egy fél év múlva. Hát az neki már nem jó, vagy adott esetben még később hallottam olyat is, hogy közel egy év alatt bírálták el a pályázatát. Van, akit akkor utasítottak el, van, akinek akkor hagyták jóval. Tehát ez nem megy egy vállalkozásnál, mert most kialakult egy új piaci kapcsolata, vagy a meglévőt bővítenie kell, mert a rendelés állománya mondjuk megnőtt a duplájára, ad abszurdum, mert ez ritkán volt elő, de mondjuk lényegesen megnőtt, neki most kell lépnie, hogy tudjon teljesíteni, tudjon szállítani. Ezért feltételezem azt, hogy az elbírálási időt minden eszköz felhasználva a bíráló szervek ezekkel lerövidítik, hogy a pályázó minden hamarabb pénzhez juthasson. Az utolsó kérdés arra vonatkozna, hogy akik már működtetnek vállalkozásokat, illetve hogy tervezik, hogy beindítanak valamilyen fajta céget, vállalkozást, ugye hogyan értesülhetnek ezekről a lehetőségekről? Nyilván nyomon kell követni a változásokat, a pályázati kiírásokat. Milyen lehetőségeik vannak, hol kaphatnak segítséget? Hát rengeteg helyen tudnak informálódni, bemennek a minisztérium honlapjára, beírják a GINOP például ezt a kulcs szót, és akkor ott hozza a mostani pályázati lehetőséget az MFB honlapjára, elmennek a Széchenyi programirodához, vagy akár a VOSZ-hoz, mert nekünk is van egy pályázattal foglalkozó szekciónk, a VOSZ-nál megkeresik, akkor ott azonnal felsorolják, hogy milyen pályázati lehetőségek vannak, mik a feltételek, mik a játékszabályok, mik a kondíciók, és a vállalkozások gyakorlatilag rövid időn belül, egy napon belül, vagy órákon belül szinte hozzá tudnak jutni, és választani tudnak, hogy milyen pályázaton indulnak, vagy indulhatnak el. Önök esetleg tartanak-e fogadóórát, vagy bármit, ahol személyesen is lehet érdeklődni? Hát a VOSZ-nál folyamatosan lehet, az projektmind.hu-ra kell bemenni, illetve ezt az e-mail címet megkeresni, és ott folyamatosan tudnak felvilágosítást adni, amennyiben bennünket keresnek, vagy bemennek a VOSZ honlapjára, és ott láthatók ezek a hozzáférhetőségek. Köszönöm szépen, hogy itt volt nálunk, és tájékoztatást adott.